Ja, tényleg. Mi van? Igen, fölrázok, kitegerik, aztán Száguldás, fordítva. de ahhoz fordítva kell menni, már így hátrafele fogsz menni. Mi? Ja. Ezt csinálják a kocsiknál is, mi? Salala, pipipó, érdec, zsaki zsá. Tudod mit csináltam meg az iskolában? Otto vagy a németben, Meg. de tudtam, hogy meg fogunk halni. Meg. Ekkora ilyen nagy tubozos spré. Ja, már azt mondtad. Tűz, Ja. De mindjárt, vigyázz, dobbadik! Szóval ledobta közétek, mi? nem úgy. Hanem most még, amikor az tesóram volt, hogy megfújta, aztán hogy ott benne a lakomat robbani, most meg teljes lánggal, bazd meg a ilyen fa közelében meggyújtottak. Na mondom, most fogják fölgyújtani az iskolát. Na jó is lett volna, legalább nem kell mennetek. Anyám meg is jön, miért nem megy? A vérem megy a harc. Jó. Várjál, mindjárt kitekerem. Mit? Várjál, mindjárt kitekerem. Itt a faszomat? Nem. Jön autó. Nyina. Jön az autó. Oh! Kiabálsz, mint a cigány. Oh! Vízre van. Mi? Anyád? Víz. Nem. Mi? Tolómérő. Freeze. Ne! Van új tolómérő. Mennyibe került? 7000. 7000, te jó is. Aha. Majd mutasd meg nekem is. Még nem láttam amúgy, csak tudom, mert Attilában csak mutatták, hogy megvan. Megmérem a faszodat vele. Az anyák. Föllöklek odegen. És már tudod használni is? Már tudod használni is? Hát ja, mert tudod, mit csinálni? Mit? Faszod. Körülmetélik. De milyen volt, hogy ekkor olyan, nem tudom, ilyen csipkető, csak kurvára nagy, hogy belecsüptek a Pista seggébe. Nézzek, már megint valaki van a patakba. Elkezdett ordítani kettőt, de aztán belecsüptek a kezembe. De mit csinál? Nem De mit csináltak vele? tudom, hogy úgy nézett ki, mint egy fogó, így egy jó nagy, Aha. szét lett egy és ebben olyan van mézét is, hogyha belecsiped a húsodba, széttépheted vele. És bazd meg a seggébe beleállítottak. És geszi. Mondjam, mi a faszom lógott a izé, meg fáj, meg izé. De ennyivel így egy picit így megcsippántette a kezemet. Mondom, bazd meg kurvára fej, mondom, ezzel még a húst is le lehet tépni. Ezek meg a faszok meg belerakták a izé, seggébe. Mondom, bazd meg. Azt hiszem, figyeld rá, 3 óra lesz. Look baby. This is simple. Na, kiírtam. Kiírtam. Mit? Ó, nagy smoke. Tényleg van egy ilyen Mi? Itt erre? Hol? Ja? Jaj, basz! Ah!